Kalandozás a tükörben. Szárnyas tükör volt, földig ért. Üvegből készült, mint az ablak. De nem kertekre, háztetőkre nyílt. Engedelmesen azt tükrözte, mi elébe került, mintha semmi nem lett volna mögötte. A kisfiú, ha fölemelte ujját, a tükörben is fölemelkedett. Mindent apróra megismételt, minden lépést, minden mosolyt, a legkisebb mozdulatot. A kisfiú egy este, mielőtt elaludt volna, arra gondolt, mi lenne, ha belépne a tükörbe. Ahogyan kilépünk egy ajtón, kihajulunk reggel az ablakon. Erre gondolt és elaludt, de mégse. Kikelt ágyából, s átosont az üres szobába a tükörhöz. Szíve a tenyerében lüktetett. Rátapasztotta kezét a tükörre. Érezte az üveglap hidegét. S íme, akár egy szárnyas üvegajtó lassan megnyílt előtte a tükör. A kisfiú belépett a tükörbe. Megérkezett Tükörországba. A határmesdjét puha fű takarta, de csillagok helyett színes lámpák fügtek alá a fekete magasból. Kékek, sárgák, lilák, mindenfajta színűek. Sejmes fényt, ezerszínű félhomályt vetve alá a mozdulatlan pázsit füvekből szőtt hatalmas szőnyegére. Mint az álomban. Úgy indult el, oly súlytalan, lebegő léptekkel a kisfiú Tükörországnak belseje felé. Elsőnek egy faluba érkezett. A határban lovak legeltek, és ők is, mint az álomban, miként a papírsárkány a magasban, oly lassan, hosszan úsztak, kergetőztek, súlytalanul fordulva meg a zöld határ, s a fenti lámpaerdő gyöngyház fényű félálom mezejében. A helység aludt még. Az utcák üresen álltak, és a házak, mint elgurult építőkockák, élettelenül szenderegtek a néma kertek bokrok alján, a tintasötét diófák alatt. Csupán egy faluszéli kunyhó aprócska kertjében kapálgatott egy öreg asszony. Oly törődött, hogy alig látszott ki a veteményes indái és levelei közül. A kisfiú illően köszöntötte, belépve a kertecske kapuján. Az öregasszony fölemelkedett. Haja hófehér keretében arca, mint egy ezüst rámába foglalt, finomra szabott tükör ragyogott. Jókor jössz, kisfiú, mosolygott. Látom, messziről érkezel. Tükörország határán túlról. Onnét, hol nap világít, csillagok ragyognak. Talán tudnál segíteni nekem fölvágni a térre való hasábfát. Azzal baltát nyomott kezébe, s a ház mögé vezette. A hasábok, mint a papír, oly könnyedén váltak ketté a kisfiú balta csapásai alatt, mivel kis hősünk földi ereje akár egy óriási, akkorának bizonyult, Tükörország elvarázsolt, vízfénynél is súlytalanabb félálom birodalmában. Köszönöm segítséged, kisfiú, hálálkodott az öregasszony. Jókor jöttél Tükörországba. Királyunk leánykájon nagy beteg. Erőt talán megmentheti.
és megmutatva a helyes utat, így szavakkal zárta beszédét. Ha jól kilépsz, hamarosan megérkezel a palotába. Sok-sok sikert, és jó utat kívánok. A királyi vár minden földi álomnál szebb volt minden rajznál, mit színes ceruzával, vagy akár színes krétával megrajzolhatunk papírosra, palatáblára. Gyönyörű, olyan gyönyörű volt, és mégis olyan szomorú, mint egy hervadó ősziliget, mely csupa szín, és mégis csupa hervadás. Csordultik színekkel, és mégis színültik halállal tele. Az udvaron lovak és katonák. Nehéz páncélban és nehézkes mozgással, szinte mozdulatlanul. Tükörországon túlról jöttél, idegen, kezdte az egyik katona. Ide, a palotába, csak akkor léphetsz be, ha sikerül áthajítanod ezt a dárdát a vártető legmagasán. Marokra is ragadta az óriási szerszámot középen, s nekifutva a kisfiú elhajította, fölfele, az épület magasa irányába. Mint kitárt szárnyú madár emelkedett az óriási forma és nehéz acélból készült fegyver. Mintha mágnes vonzotta, egyengedte volna meredek útján. Hajítása sikerült. A kisfiú beléphetett a várba. Kihalt termek és üres folyosók, levegőtlen ablaksor, gyertyák, temetőkertre emlékeztető cserépnövények, törtkarú székek, ülőkék, foszladó sejmek, tapéták. Minden csupa árnyék, márvány lépcsősor, szárnyas ajtó, és végül egy aranykilincs. Kis hősünk benyitott a trónterembe. Földig eresztett függönyök, s a trónuson, mely kidőlt fához volt hasonló, Tükörország királya. Oly fehéren, mintha nem is eleven ember, de alácsorgó, megmerevedett gyertyaviasza trónolt volna ott. Gyermekem. Nyílt meg a viasz száj, fordult a gyertyaforma arc, nyúlt ki a hófehér eres kéz az elámuló kisfiú felé. Első vagy, aki hozzánk érkezett. Jókor jöttél. Nagy a mi gondunk. De előbb talán elmondom neked Tükörország történetét. Valamikor mi is a földön éltünk. A nap s a csillagok alatt, de ellenség tört országunkra, és mi, bár volt fegyverünk, volt katonaságunk, a békét választottuk. Ellenségünk mégis teljes megadást követelt. Megadtuk hát magunkat. Ám de a győzteseknek ez se volt elég. Föltétlen engedelmességet követeltek. Azt, hogy apróra, vonásról vonásra azt tegyük, amit mondanak nekünk. S mi úgy léptünk,
és úgy mozdultunk, úgy hajoltunk, úgy mosolyogtunk, ahogyan ők léptek és mosolyogtak. Ekkor született a tükör. Így született meg Tükörország. Ettől fogva élünk tükörben, álom és valóság között. Engedelmesen ismételve mindazt, mit diktálnak nekünk. Azóta nincs valóságos napunk, azóta lett életünk, mint a vízfény. Látszatra élet, valójában halál. De hagyjuk, ami orvosolhatatlan. Szóljunk arról, mi orvosolható. Kislányom nagy beteg. Csak a tengeri levegő menthetné meg. A tengerig azonban Tükörország erejét vesztett lakói soha el nem érnek. Kislányomat karodban kéne elvinned a tenger tükörpartjára. Oda, hol Tükörországban egyedül kristálytiszta, és mint a só, gyógyító erejű a levegő. Ha igen, tiéd kislányom keze. Ezek után a király sírni kezdett. Miként csak zápor a kidőlt fatörzsön, viasz fut le a gyertyacsonkon, úgy csorogtak alá a könnyei sok évéből megmaradt arcán. Folyosók, lépcsők, lépcsők, folyosók! A kisfiú sietett föl a torony szobába, sietett föl a nagybeteg király kisasszony szobájába. Soha még ilyet, ilyen szépet. A szoba sejmes fészekhez volt hasonló. A kisfiú érezte, hogy toronyba, igen nagy magasságba érkezett, és különös módon érezte azt is, hogy kisfiú, és azt, hogy ottan, a kereveten, sötét hajának dús foglalatában egy kislány az, ki aléltan piheg. Lehajolt érte, karjába emelte, karjában tartva indult el vele Tükörország tengerpartja felé. Az égi lámpák elmaradtak. A sejemernyők fényes erdeje sorjában megszökött, amint Tükörországnak távoli senki földjére értek, és közeledtek a tengerhez. A kisfiú karjában a kis királylánnyal. Fölújjongott a tenger. Víz és levegő úgy jött elébük hófehér hullámaival a feketeségből, mint egy hirtelen fölütött hatalmas könyv betűi, sorai. Megérkeztek. Kéz a kézben futottak és futottak. Itt egy szikla, ott egy bokor. Mindenütt kavicsok, csigák, puha föveny, hullámverés. De ami végképp elbűvölte őket, váratlanul egy gyönyörű házacskára akadtak. Aféle nyári lakra, melynek kulcs nélkül nyílt meg ajtaja, s ahol, akár csak a mesében, mindent megleltek. Ágyat, asztalt, olajlámpást, gyümölcsöt.